Sziasztok! Az előző videóban megnéztük azt, hogy mi a helyzet vele, és mi az irántad való érzései, és milyen gondolatokkal gondol rád. És most megnézzük azt, hogy vannak-e tervei. Gondolkodik-e valami terveken, úgy általában véve, mert ugye láttuk, hogy eléggé be van oda zuhanva a jelenlegi helyzetébe, és megnézzük azt, hogy gondolkodik-e valamin. Úgyhogy most azt nézzük meg, hogy vannak-e tervei, ha vannak, milyen tervei vannak, milyen szándékai vannak, ötletek, tehát egyáltalán mi jár ennek a megoldásnak kapcsolatosan, mi jár a fejében, mire gondol. Hogy vannak-e ötletei? Hát kijött a bíró, a gyermek, a ház, a kevés pénz és a házasság. Hát az már, hogy bíróval kezdődik, az nagyon jó, mert az azt jelenti, hogy tudja, hogy dönteni kell, tudja, hogy változtatni kell, tudja, hogy itt nagyon fontos dolgok vannak, és ebből most nekem az jön, hogy ez egy felvállalt kapcsolat, amiben ő van, ahol ő az otthonában, és nagyon valószínű, hogy gyermek is van ebben a kapcsolatban, de hiába van otthon a gyermek, hiába van ott a ház, ez a kapcsolat, ez kevés. Ez olyan nagyon nem elégséges a számára. Lássuk a bíró, miért jött ide ki, mit jelent itt a bíró, milyen igazságról, milyen döntésről árulkodik itt a bíró. Kijött rá a veszteség, a vágy, a hamisság és a hűség, és erről nekem az jön, hogy ráébredt arra, hogy nagyon sokáig hamis vágyakat kergetett magában, hamis álmai, vágyai voltak, még magának is hazudott azzal kapcsolatosan, hogy mi és ki iránt hűséges. Mert hogy megkérdezem, hogy mi és ki iránt volt ő hűséges. Megtudhatjuk, hogy ki iránt volt ő hűséges? Kijött rá a lelkész, az ellenség és az ajándék. Igen, tehát amikor ez nekem a házasságát jelenti, tehát a tartós kapcsolatát jelenti, nem vette észre a figyelmeztető jeleket, hogy ez egy nem ajándék, hanem éppen, hogy csőbe húzták. Tehát, hogy ezt még amikor észrevette, és akkor is úgy tálalta saját magának, ugye a hazugság része ebben az volt, hogy ő ajándéknak tekintette, hiszen ott van a ház, hiszen ott van a család, hiszen ott a gyerek, és mindenki azt mondja, hú, ez milyen szép, és hú, ez milyen jó, de kezd ráébredni arra, itt a bírólapja, ez nekem, és ami kijött rá, azt mutatja, hogy ő erre ráébredt, hogy ezzel ő csak saját magának hazudott nagyon-nagyon sokáig. De lássuk, hogy mit lehet tudni itt a kevés pénz házassággal kapcsolatosan. Ugye azt tudjuk, hogy kevés, tehát nem elégíti ki őt ez a kapcsolat, de mit lehet ezzel kapcsolatosan tudni, mit forgat ő a fejében, mi jár az ő fejében ezzel kapcsolatosan.
Kijött rá a féltékenység, a halál, az utazás, az özvegyasszony, és ez nekem azt jelenti, hogy nagyon fél, nagyon nagy félelmei vannak elválni, változtatni ezen a jelenlegi helyzeten, elköltözni, egy olyan helyre, ahol egy tőle idősebb nőhöz. Tehát ő nagyon-nagyon fél attól, hogy ezen a helyzeten változtasson. Nagy félelmei vannak. De megkérdezzük, hogy miért fél, mitől fél ő? Miért van benne ez a nagy félelem? Kijött rá az özvegyember, a remény, az üzenet, a találkozás és a szerencse. Ebből az jön nekem, hogy ugye az özvegyember és az özvegyasszony ők egy pár, és azért fél, hogy nem lesz elég ennek az özvegyasszonynak ez a magányos, reménykedő ember, akit itt a lapok jelölnek, pedig nagyon szeretne találkozni, nagy szerencsének élné meg, ha végre ez a találkozás létrejönne, ha végre beszélhetnének, ebben nagyon reménykedik. Jó, hát akkor most már látjuk, hogy milyen gondolatai vannak, úgy általában véve, terveit tekintve. Most azt nézzük meg, hogy veled kapcsolatosan vannak-e konkrét tervei, fog-e veled kapcsolatban valami konkrét lépést tenni az elkövetkezendő egy-két hétben a mostani energiák alapján, fog-e veled vagy feléd valamilyen lépést, konkrét fizikai lépést tenni? Ilyet fog-e, és ha igen, akkor milyen konkrét lépést tesz ő veled kapcsolatosan? Mit tesz ő veled kapcsolatosan konkrétan? Fog-e, és mit tesz? Kijött rá az ellenség, az üzenet, a találkozás, az özvegyasszony és a lelkész. Nos, egyelőre úgy tűnik, hogy ő nagyon befolyásolja a környezetében lévő ellenséges hangulat a dolog. Minden esetre úgy tűnik, beszélni fogtok, vagy hát terveiben benne szerepel mindenképpen az, hogy beszéljetek egy találkozásról, amennyiben te egy idősebb nő vagy ha nem, de hát azt kérdeztem, hogy te, úgyhogy akkor tapasztaltabb, lehet, hogy nem korban, hanem érettség szempontjából, akkor te egy érettebb gondolkodású vagy, mindenképpen tervezi azt, hogy találkozzatok, és egy lélekben szeretne hozzád kötődni. Jó, lássuk, mit jelent itt az üzenet. Most ugye az ellenségre már többször rákérdeztünk, de az üzenetre mit jelent itt az üzenet? Mit jelent? Mit fog ő tenni? Üzenet. Az üzenetre. Szerencsétlenség, levélbetegség, ugye nem az ellenségre kérdeztünk rá, de ugyanaz jött ki, hogy nem egy sikeres kapcsolatfelvétel vagy kommunikációt mutatnak a lapok.
nem az látszik, hogy ebből az üzenetváltásból, ebből a kommunikációból valami nagyon pozitív várható, de akkor lássuk, mit jelent itt a találkozás. Hát, ha abból lesz-e valami a találkozásból. Kijött rá a veszteség, a szerencse, a halál, a féltékenység és a szerelem. A veszteség és a szerencse az kiüti egymást szerencsére. Hogy ugye elsőre azt mondtam volna, hogy nem, biztosan nem lesz találkozás, de a szerencse napjával megvan az esélye, hogy mégis legyen. A halál napjával azt jelenti, hogy valami módosult módon, nem úgy, ahogy eddig szoktatok, de elképzelhető, és nagy benne a félelem, hogy átadja magát a szerelemnek. Nagyon fél attól, hogy ő az érzéseivel egyesüljön. Megnézzük, hogy mit jelent itt a lelkész, vagy találkozás szempontjából, vagy a következő cselekedetei szempontjából. Kijött rá a szomorúság, az ajándék és a szerelmes nő. Hát igen, tehát ő szeretne kapcsolódni hozzád, tudja, hogy szomorú vagy, de te vagy. Te vagy neki a nő. Te vagy neki az, akit szeret, és ez a következő 1-2 hetes időszakban hát esélye van neki, hogy néhányatoknál ez meg is valósul, hogy erről beszéljetek, hogy ezt ki tudja fejezni. Sokaknál azért annak is megvan az esélye, hogy ebből nem lesz semmi. Jó. Azt nézzük meg, hogy te mit tehetsz ebben az esetben, hogy te tehetsz-e valamit ezzel a helyzetben, hogy elősegítsd ezt a dolgot, vagy még légy türelemmel, szóval te mit tegyél ebben a helyzetben, ezzel a kapcsolatnak az érdekében, amiről most beszélünk, tehetsz-e valamit, szóval te mit tegyél ebben a helyzetben, neked milyen tanácsot küldenek, mit tehetsz ebben a helyzetben? Természetesen, ha férfi vagy másképp van, akkor fordítsd meg kérlek a személyjelölőket. Annak csak annyiban van jelentősége, hogy a néző 90%-a nő, és ezért használom azt. És ugye most, amit megkérdeztem, hogy mit tehetsz te ebben a helyzetben, kijött rá a halak, a kulcs, a hűség, a levél és a róka napja. Ezek nekem azt a tanácsot sugallják, hogy gondold végig magadban azokat a dolgokat, hogy hogyan lehetne a te oldaladról megoldásokat találni arra, ami őt foglalkoztatja. Hogyha véletlenül összejön és tudtok beszélni, és ő megnyílik a számodra, akkor mik azok a megoldási javaslatok a részedről, ami számára megoldást lehetne. Tartsál ki saját magad mellett, bízzál abban, hogy itt lesz kommunikáció, és a rókával nekem az jön, hogy tanácsos lenne kerülni ezeket a női praktikákat, hogy úgy mondjam. A kutya a hűséget is jelenti, de az őszinteséget is, a tisztaságot is jelenti, az őszinte baráti dolgokat, és a barátok nem hazudnak egymásnak, és nekem itt erről ez jön, hogy ha a kommunikáció lesz, akkor
ne rohand le a másikat, hogy miért nem, meg miért nem válik már el, meg miért nem ezt csinálja, meg miért nem jön el. Valószínűleg neki ez a lecke része, hogy ehhez kellő erőt összeszedjen, mint ahogy neked meg az a lecke része, hogy megtanulj türelmes lenni, és olyan megoldási lehetőségeket kigondolni, amivel támogatod őt, mert hogy valószínűleg neki most leginkább a támogatásra van szüksége. Mint általában a nőnek, ugye az a feladata, hogy támogassa a férfit is. És akkor a férfi is férfiasabb tud lenni, ha van egy támogató párja. Szóval nekem ebből a lapokból ez jön, hogy őszinteség, türelem, kitartás, és megoldáskeresés. Köszönöm, ha itt voltál, megnézted, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod, hogy mit gondolsz erről és az előzőről, és remélem, hogy nagyon jól alakulnak a dolgok mindenki számára, függetlenül attól, hogy mi jött ki, mert az a lényeg, hogy mindenkinek minden a lehető legjobb legyen. És nem tudjuk, hogy pillanatnyilag mi a legjobb, lehet, hogy ami rossz nem jónak tűnik, az hozza meg később a nagyon nagy örömöt. Ez a hitünk maradjon meg. Sziasztok!